Sziasztok! Üdvözöllek titeket az új évben! Ez az első 2021-es videónk. Egy kicsit azért bízom benne és remélek, hogy viszont az utolsó is egyben, mert hogy nagyon szeretném, ha jövő héten már tudnánk élőben együtt dolgozni. Ma is választottam néhány gyakorlatot. Ha valaki esetleg nem jogázott az ünnepek alatt, meg nem edzett, az is meg fogja tudni őket könnyedén csinálni, mert nem lesznek nehezek, és azért egy picit megmozgat titeket mindenhol. Ha bemelegítettetek, csináltatok néhány légzőgyakorlatot, akkor kezdjünk is hozzá, megint csak állásból fogjuk kezdeni, az egyik hősi pózzal. Álljatok terpeszállásba. Egy kényelmes, nagyjából dupla vállszéles, vagy annál egy picit szélesebb terpeszbe. Majd fogod úgy is érezni, hogy mi az, ami jó. És kezdjük jobbra, fordulj el, úgy, hogy a bal lábadnak a sarka is maradjon lent a talajon, most ezúttal. És ereszkedj le úgy, hogy kilégzés közben, hogy a jobb combod az legyen vízszintes, a lábszár függőleges, tehát ez a térd, ez derékszögben van, vagy ha a comb egy picit még nagyobb dőlésszögbe kerül a csípő, de jobban le tudod magad engedni, még jobb. Hátul a bal lábad az szinte teljesen nyújtva van, ez a lényege ennek a gyakorlatnak. És most rátámaszkodunk jobb kézzel, jobb könnyékkel a jobb térdre. Alkarod az merőleges a combsíkjára, tenyér fölfelé néz. Finoman elfordulsz balra, egyelőre még csak úgy kényelmesen, és egy nagy kilégzésnél ráfordulsz teljesen, megpróbálod hátulról megfogni bal kézzel a jobb combodat, és a láb, a csípő, a váll és a fejed, az állad síkja is egy vonalban van. Kitartod ezt a pózt, 20-30 másodpercig illene kitartani, egy picit hamarabb befejezzük pont a videó hossza miatt, belégzésnél jövünk vissza terpeszállásba, és akkor most mehet a másik irányba is, ahogy szoktuk, jön a bal oldal, elfordulnak a lábak, hajlítod a térded, tehát legyen meg a függőleges lábszár, vízszintes comb, vagy mélyebbre ereszkedik a csípő, rákönyökölsz a térdedre, alkar merőleges, tenyér fölfelé néz, és próbálod átvinni a karodat a derekad mögött. Nagy kilégzésnél megfogod a combot hátulról, aki nem tudja megfogni, azt tartsa hátul a karját, és törekedjen rá, hogy minél jobban elforduljon. Nagyjából nyújtva van hátul a jobb láb, tartod a pózt, lélegzel egyenletesen, és belégzésnél jövünk vissza. Ennek a gyakorlatnak van egy nagyon szép változata is. Ezt azoknak ajánlom, akik már egy picit gyakorlottabbak, ügyesebbek a jogában, és jó az egyensúlyérzékük. Kezdjük megint csak jobbra. Tehát elfordulunk, és ugye eddig megvolt a gyakorlatunk, hogy leereszkedünk, csak hogy most még lejjebb megyünk, és megpróbáljuk a kezünket kivinni, mint a combátkarolásnál a láb alá, összefogni hátul. Itt most a térd hajolhat még jobban, teljesen leereszkedsz és nézel fölfelé. Belégzésnél lassan vissza, szabad a térdre támaszkodni, amikor visszajössz. Nézzük meg ezt is a másik irányba. Picit szabad nagyobbra venni a terpeszedet. Leereszkedsz, rákönyökölsz, de lejjebb is viszed egyben. Kinyújtod hátul a kezedet, összefogod a másikkal. Most megyek előrébb, a térdet hagyom jobban hajolni. Előre tolom a csípőt, ez még benne legyen ez a mozdulat, hogy egy síkba legyél, és nézel fölfelé. És belégzésnél lassan jövünk vissza. Jó, hát ez a hősi pózoknak a gyakorlatai közé tartozik még. Kicsit szabad utána átmozgatni a térdet. Ez egy nagyon jó gyakorlat, a csípőízületet átmozgatja. Törekedj arra, hogy mindegyik irányba jó nagy körben, tehát nem kell gyorsan, hanem inkább kiviszed föl és előre középen le. Hogyha ilyen gyakorlatokat csinálunk, akkor ez szépen átmozgatja a csípőízületet. Folytassuk sarokülésből. A tehénarcpózt azt már tanultuk, és egy ehhez hasonló gyakorlat az, ami szintén benne van Sivananda 12 legfontosabbnak tartott jóga gyakorlata között. Ardha Matsyendrasana a neve neki, ez a félcsavart gerinc póz. Van egy könnyebb változata, azt majd utána mutatom most először a nehezebbiket kivételesen, mert hogy pont jól kiinduló pózban vagyunk ahhoz, hogy bemelegítsünk hozzá. Tehát megint csak, mint a tehénarcnál,
csinálunk néhány kiürést jobbra-balra, ha lehet, akkor ne lendületből, ne segíts a kezeddel, és középen fönt mindig egy picit told előre a csípőt, és akkor bal oldalon fejezzük ezt a gyakorlatot. Tehát leültünk a bal oldalunkra, szemből mutatom az egyiket, és utána oldalról majd a másik oldalt, és a bal lábbal átlépjük a jobb térdet. Tehát most ez úgy néz ki, hogy a bal lábam az kint van a jobb csípőm mellett, megint csak, tehát nem ülök rá, és a jobb lábat pedig a bal térd comb fölött keresztezem. Kiinduló póz az az, hogy nagyon szépen kihúzod magad, a Jesúdián könyvében van egy gyönyörű fotó Jesúdiánról, nagyon szép deltás, ahogy itt ül. Hát én nem vagyok a Jesúdián, de képzeld el magad Jesúdiánnak. Kihúzod magad, új hegyekkel nagyon könnyedén támaszkodsz, belégzésnél emeled a karokat és nyújtózkodsz, és kilégzésnél jobbra fordulsz, ugye a jobb lábad van fölül, átkarolod a jobb combot, és hátul igyekszel minél közelebb a csípődhöz támaszkodni, úgyhogy hátra viszed a vállat, a gerinc vonalában van a kéztámasz. Próbálsz fejjel is hátrafelé fordulni, miközben kinyújtod a gerincedet, tehát a fejtető, a koponyatető fölfelé törekszik. Aki ügyes, az itt még átteheti a kezét, és fogja a másik térdét. Itt egy picit előrébb lehet a másik lábat tolni ehhez. Jó, tehát visszajössz belégzésnél, és akkor jön a másik oldal, ugyanez a gyakorlat. Akkor ezt most próbálom oldalról, jó? Tehát most a jobb láb kerül alulra. Látod, itt van a csípő mellett. A bal láb kerül fölülre. Kihúzod magad, támaszkodsz két oldalt, nagyon szép a testtartásod, elegáns, mégis könnyed. Belégzésnél emeled a karokat, nyújtózkodsz. Kilégzésnél elfordulsz balra. Támaszt keresel közel a gerinchez, tehát nem itt hátul, hanem itt közel. És kinyújtod a karod, kinyújtod a gerinced, magadhoz szorítod a lábad, és elfordulsz. Amennyire csak tudsz, követed a tekinteteddel a vállad síkját. Kilégzésenként próbálsz odébb fordulni, és megint csak aki ügyes, az átteszi a kezét, megfogja a térdét, és úgy végzi, úgy hajtja tovább végig a gyakorlatot, úgy hajtja végre, hogy ezt a kis váltást csinálta benne. És belégzésnél jövünk szép lassan vissza, és kijövünk a pózból. Mi ennek a póznak a lényege? Az, hogy a combom, ahogy fönt van, és nyomja lefelé ugye a karom a combomat a törzsemhez, először a jobb oldalt, aztán a bal oldalt adok a belső szerveknek egy nagyon jó masszást. Tehát aki diabéteszre hajlamos, vagy egy nagyon könnyű diabétesze van, még nem szorul inzulinkezelésre, és próbál magára egy kicsit vigyázni, annak ajánlom ezt a gyakorlatot, mert itt a májat, a vastagbél felszálló szakaszát, ugye, illetve a vastagbél leszálló szakaszát, léphasnyelvében, az összes belső szervet megmasszírozzuk azáltal, hogy a combunkat neki nyomjuk, és közben folyamatosan egyenletesen hasi légzést végzünk. Tehát ez egy azért nagyon fontos gyakorlat. Ilyen diabétesz elleni póznak is szokták hívni egyébként angolul. Na most ennek az egyszerűbb változata, megint csak először szemből mutatom, a vakrászan, az egyszerű csavar, az annyiból különbözik, hogy csak keresztezi a jobb lábabbal, tehát a bal lábad az ki van nyújtva, és akkor ebből a pózból kiindulva végzed el ugyanazt a gyakorlatot, hogy ugye először is elfordulunk és magunkhoz szorítjuk a térdet, illetve aki ügyes, az megint csak át tudja tenni itt a kezét. Jó, tehát ez az egyszerűbb variációja. Mutatom megint csak oldalról a másik oldalt, tehát a baloldali gyakorlatot. Tehát itt most ugye most a bal lábamat teszem fölülre. Így indulunk ki. Tehát kihúzod magad, és kilégzésnél fordulsz el balra. Megint csak próbálok közel kerülni a törzsemhez, magamhoz szorítani a combot. Nem tudom, mennyire látszik így a felvételen. Neked kell érezni azt, hogy ahogy lélegzel, ugye a hasfaladon érzed ezt a nyomást, illetve átteheted a kezed, és akkor így is. Jó, tehát ez az egyszerű változata azoknak, akiknek a csípőizület esetleg nem teszi lehetővé azt, hogy a félcsavar gerincposzt megvalósítsa. No,
Nem tudom, hogy mennyire volt időtök arra, hogy egy kicsit erősítsetek is a karácsonyi ünnepek alatt, de hát azért ne hanyagoljuk el a felső végtagot, nagyon keveset beszélünk a karról, várról, holott fontos. Tudjátok, volt itt már nekünk hollótartásunk, volt egy pár olyan gyakorlat, ahol tényleg fontos volt az, hogy a felső végtagnak az izomzata az rendben legyen. A mostani póz az a krokodil lesz, a makarászana, illetve annak egy változata mikor már mozog a póz előre-hátra, a csaturánga. Ez gyakorlatilag a vállövet, a felkart erősíti, de egyébként egy kiváló törzsizomedző, tehát korgyakorlat is. Úgyhogy én nekem nagyon a kedvencem lett. Indulhatunk úgy is, hogy hasonfekszünk és fölnyomjuk a pózt, tehát van egy ilyen változata, hogy ugye így indítom el, hogy benn van a két kezem a váll alatt, lábujjak támaszkodnak, és így tartom. Jó, tehát ez lenne az egyik. De általában ez egy 10-15 másodpercig illik kitartani. A másik változat az pedig olyan, hogy elindítok egy tenyértámaszos plankből, tehát mint hogyha fekvő támaszozni akarnék, még csak kényelmesen elhelyezkedek, és innen engedem magam úgy le, hogy ott tartom magam. Tehát itt ezt tartom. Jó, és akkor utána vagy leengedem magam teljesen, vagy vissza. Ebből egy 3-4 ilyen 10-15 másodperces sorozatot, vagy hát kitartott pózt illik csinálni. Még egyszer mondom, várra, felkarra, de itt az egész törzsizomzatra is nagyon jó hatással van. És ennek a, sokak szerint nehezebb változata, szerintem inkább a vicces változata, az pedig a csaturánga, ugye a gyalogló krokodil, mondjuk, hogy meglátta már a zsákmányt, és gondolja, hogy elinduljon-e vagy sem. Képzeld el ezt a krokodilt. Ugye megint csak elindítjuk úgy, hogy fekvőtámasz, leengedem magam, és figyeld a lábujjakat, előre és hátra mozgok. Ez arra is nagyon jó, hogy a lábnak, a lábfejnek az ízületeit, a pici kis ízületeket, meg a lábujjakat, azokat is átmozgatja, hiszen mindig cipőt hordunk, és főleg ilyenkor télen, és akkor erre is nagyon keveset gondolunk. Hát, hogyha tetszettek a gyakorlatok, akkor nyugodtan alkalmazzátok őket, gyakoroljatok buzgón, és nagyon remélem, hogy a jövő héten már találkozhatunk veletek élőben is, illetve aki az interneten követ, az pedig ossza tovább nyugodtan ezeket a videókat, illetve hát nyugodtan írjon nekem, hogyha érdekli valami a jóga világából, mert nagyon szívesen segítek. És akkor remélem, hogy lesznek majd online streamingek is. Ha sikerül ezt összehozni, akkor erről majd értesítelek titeket. Köszönöm szépen a figyelmeteket, boldog új évet mindenkinek! Sziasztok!